Sziasztok! Rikári vloggal jelentkezem Resicáról, a Resica Nord pályaudvaron vagyunk Patrikkal, és nagyon köszönöm Patriknak ezt az utazást, ugyanis ő ajánlotta figyelmembe, hogy pont a temesvári nyaralásom idején adják át Resicán azt a villamos vonalat, ami valaha létezett, de megszűnt, és most újjáépítették, és valamikor ebben az évben fog megindulni, hivatalosan talán ősszel. Szeptemberben, igen. Szeptemberben, de most viszont van egy ilyen nyílt nap, egy ilyen bemutató nap, és lehet utazni a villamossal, az új resicai villamossal most először. Úgyhogy ezt szeretném ebben a videóban megmutatni, gyertek, tartsatok velünk! Egyébként ezzel a vonattal érkeztünk Temesvárról, Régió Calatori jár Temesvárról, a Csefere pedig Karánsebes felől jár ide Resicára, és közben itt tolatnak. Ez ilyen permetező vonatnak tűnik nekem. Ez az első villamos, amit látunk Resicán. Ilyen kis csuklós kocsik, 4 tengelyes, és Törökországban gyártották őket. Hát most még így helytelen vágányon közlekedik, hiszen ez ilyen bemutató menet, és nincs még kész teljesen a vonal. És a másik vágányon is most helytelen vágányon közlekedik, hiszen ugye még a végállomások, meg a teljes vonal nincs kész, és ezért nem tudnak visszafogni. Csak így, hogy az egyik vágányon közlekedik le föl, a másik meg a másik vágányon. Resica egyébként nagy múltú és színes kultúrájú város. Már a 18. században, az 1700-as évek első felében megindult itt a környéken a rézbányászat és annak a feldolgozóipara. A 18. század végén pedig már a vas kohászat is megindult. Aztán a 19. századtól szénbányák is nyíltak a környéken, úgyhogy minden adott volt a nehézipar és a gépipar kialakulásához. 1846-ban az itteni üzemekben már lóvontatású vasúti hálózat volt belső ipari szállításra. 1851-től kezdtek el egyébként sineket gyártani, 1870-től hidakat, először vasúti, később közúti hidakat, és akkor ugye még Magyarországhoz tartozott, 1872-ben az első Magyarországon gyártott gőzmozdony itt készült, egészen az 50-es évekig gyártottak itt gőzmozdonyokat, aztán később egyébként dízelmotorok is készültek. Időközben jött a szocialista nagyipar, és 1 millió tonnánál több vasat dolgoztak föl, tehát vaskohászat is volt. Ez az ipar aztán ugye összeomlott a rendszerváltáskor, hiszen a nyersanyagokat messzebbről kellett ide szállítani. A környéken ezt a volument nem tudták bányászni, és így nem érte meg tulajdonképpen piaci körülmények között csinálni. Összeomlott a nagyipar, de ma is jelentős ipari város, csak ma már az ilyen finomabb és gépipar és ilyesmi jellemző, nem pedig a nagyüzemi vaskohászat. Egyébként ugye, mint mondtuk, ugye annó Magyarországhoz tartozott, de mielőtt elkezdenétek mondani, hogy ez magyar város, hát azért annyira nem, tehát amikor a legtöbb magyar élt itt, akkor is olyan 10-15%-nyi magyar volt, és egyébként akkor is már románok is nagyon sokan éltek és dolgoztak itt, de a legtöbb az német nemzetiségű volt, hiszen a bányászat és a nehéziparral kapcsolatos tudást abban az időben ugye német szakemberek hozták be ide a környékre, és egyébként délszláv és cseh, szlovák lakosság is van kisebb számban.
Itt Resicán egyébként először 1988-ban létesült villamos, és tulajdonképpen egy vonalból álló hálózat volt. A várost hosszában szelte át. Ugye egy völgyben hosszan elterülő városról beszélünk, és ezért volt ez a vonalhálózati kialakítás, és nincs ez egyébként másképp a mostani hálózattal sem. 1988-ban létesült először, az akkor Romániában leginkább jellemző Timis villamosok közlekedtek, ugye a Temesváron gyártott szögletes kocsik, és hát ezek nagyon hamar elavultak, hiszen elég komoly gazdasági problémák voltak akkoriban, és a viszonylag új Timis villamosok helyett aztán mindenféle használt német villamosokat vettek, és ezzel próbálták fenntartani az üzemet, de hát ez nagyon nehezen ment, és a műszaki állapotok leromlása miatt végül 2011-ben megszűnt itt Resicán a villamos közlekedés. Egyébként közben a 90-es években is volt már egyszer egy fél éves üzemszünet, tehát próbálták fenntartani, amíg lehetett. Egyébként most az új vonalon ilyen nagyon szép füves pálya létesült, és itt a két vágány közötti zóna, ez ilyen szép parkos bokrokkal, kisebb fákkal van beültetve, hogy tényleg nagyon gyönyörű élmény lesz itt utazni. A város közlekedését egyébként jelenleg nagy részt autóbuszok biztosítják, de hát nem sokára becsatlakozik közéjük a villamos közlekedés is. Bár megszűnt Resicán ugye annó a villamos közlekedés, de mindig is fennállt az igény, hogy újra kellene indítani. Aztán erre lett is végül alkalom. Uniós pénzek és kormányzati segítséggel a város hát tulajdonképpen tudott pályázni és nyert, és ebből meg tudta építeni ezt a vonalat. Nagyjából a régi nyomvonalon, tehát a város hosszában vezet végig, ugye a völgyben, a város tulajdonképpen főútján a villamos, nagyjából a régi nyomvonalat követi, és hát összesen 9 km hosszú lesz, ebből a mai bemutató napon, a mai nyílt napon 4 kilométeren lehet utazni, és hát ha minden igaz, akkor, mint mondtam, szeptemberre elkészül a teljes vonal, és akkor a teljes 9 kilométeres vonalon lesz villamos közlekedés. Egyébként 13 darab ilyen török kocsit vettek. Ez nem az a török villamos, mint ami Temesváron közlekedik, annak már megtanultam a nevét, Bazankaja. Ennek nem tudom a nevét, de majd Patrik lehet, hogy mindjárt kisegít. Milyen típusú villamosok ezek? Durmazdar. Durmazdar. És most is jön egy. És most is jön egy, úgyhogy ezt most meg tudjuk nézni. És majd utazni is fogunk vele természetesen. Ma még ingyen lehet utazni rajta, így ezen a bemutató napon, bár mi vettünk napi jegyet, hogy busszal tudjunk közlekedni a városban.
2022-en akkoriban, amikor megválasztották ezt a polgármestert, most akár hogy választások lesznek nálunk is, nem sokan hitték, hogy tényleg be fogja hozni újból a villamosokat, ahogy akkoriban megígérte, de nézzétek, hogy itt vannak. Róla van szó amúgy, van itten plakátok, de én nem politizálok amúgy. Amúgy nagyon büszkék lehetnek az emberek erre, és nem sokára szeptembertől teljes villamos közlekedés lesz itten. És itt a pillanatnyilag lévő átmeneti végállomáson, vagyis a mai napra érvényes végállomáson ki van egy szerelvény állítva, úgyhogy most akkor meg fogjuk belülről is nézni. Kicsit belesünk a vezetőállásra is, erre is van lehetőségünk. És akkor egy kicsit az utasteret is meg tudjuk tekinteni. Klasszikus alacsony padlós kocsi. Online, illetve kártyás fizetés biztosítva lesz. Ez Romániában sok helyen így van. Nálunk még azért gyerekcipőben jár ez a dolog. És hát egy ilyen kis kétrészes csuklós kocsi. Ugye itt vannak oldalülések is. Hát a többcélú teret azt kicsit hiányolom. Ugye kétirányú a kocsi, de hát nem úgy, mint például Temesvárott. Ugye a többcélú tér az tulajdonképpen a kocsi végének az egyik, vagyis a kocsi végén lévő peron. E tekintetben azért kicsit szűkösebb a helyzet, de hát így tudták megoldani. És végeredményben egy irányban, ha jól tudom, akkor csak egy oldalon használják az ajtókat, vagy nem? Hát ahol van a megálló, ott a nyissák is. 135 férőhely, abból 32 az ülőhely, itt van néhány műszaki adat, ugye Durmazlar úgy hívják a típus, mindenféle típus kódok, 23-ba készült, 27 tonna, 27,5 tonna üresen, és gondolom, ha tele van utassal, akkor 37. Közben Patrik nyitja az ajtót, mi kiszállunk, a Patrik is fog egy kicsit videózgatni és hittezgetni. Az én videómból meg már csak annyi van hátra, hogy utazzunk. Itt, ahol vagyunk, ez lesz a végállomás, és egy ilyen Posentrógerrel, kettős átkötéssel tudnak fordulni a villamosok, de mivel itt van a kocsi szín is, ezért akár körbe is tudnak menni, hurokban is meg tudnak fordulni. És nézzétek meg ezt a kitérőt, hogy milyen érdekes, hogy itt kezdődik a kitérő, de egy pár métert megy így fonódva a vágány, és csak utána tér át a másik vágányra, és ugyanilyen egyébként a túloldala is. És ami még érdekes új építésnél, hogy gyökcsapos a kitérő, nem folyósínszállal van. A kocsi szín felé idáig jöhettünk, innen ugye üzemi és építési terület, oda azért nem megyünk be. Az a fehér épület, az régen is a villamos közlekedést szolgálta, csak hát ugye most fel lett újítva, és ez a szürke, majdnem fekete, ez pedig új építésű, itt lesz az új kocsi szín is. Munkában a vlogger. Most itt az áruház mellett, a kocsiszín előtt épült az új végállomás, de régen ez nem így volt. Ugye onnan a vonal felől tulajdonképpen a villamosok azok erre a verőleges utcára kanyarodtak be, és mivel ez nem volt a projektnek a része, ezért ezeket a vágányokat nem szedték föl, és meghagyták a régit. Itt látható a váltó, hiszen a mai végállomás helyén volt vágánykapcsolat, hiszen ott lehetett a kocsiszínbe bemenni, illetve onnan kijönni, de ezen a vágányon, hát nem túl messze innen, ha minden igaz, egy textilgyár volt, és ott volt a villamosnak a végállomása, úgyhogy a régi elveszett sinek is láthatók még itt Resicán, de már hamarosan
az újjal is lehet utazni, illetve hát a mai nyílt napon, próbanapon, bemutatónapon mi is fogunk tudni utazni egyet. Eljöttünk ide a régi végállomáshoz is, még teljes mértékben megvan a burokvágány. Itt, ahol a piros autó érkezik. Ha látjátok, ott megint jönnek az autók. Majd ha elmentek az autók, akkor szeretném fölvenni. Volt egy ilyen kitérő vágány is, tehát lehetett villamost félretenni. Itt, ahol az autók parkolnak. És itt ezt a kis terecskét kerülte meg a vágány, és hurokban tudtak a villamosok fordulni. És már indulunk is, utazunk egy kicsit a villamossal, amennyit lehet. Úgyhogy hát örülök, hogy eljutottam ide, és örülök, hogy így a új resicai villamos első napján tudok utazni. Én ezt Patriknak nagyon szépen köszönöm, aki ezt a tippet adta nekem, és velem tartott. Nagyon szívesen. És nektek pedig köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Gyertek majd el Resicára. Ha villamosozni akartok, akkor majd szeptemberben vagy utána gyertek, mert most csak ezen a napon lehetett kipróbálni a villamost. Akkor viszont már végig fogtok tudni utazni a vonalon. Én akkor búcsúzom, zögykölődünk itt a kis villamoson, bár nagyon nem zötyög, mert új a pálya, új a villamos. Rikári és Patrik voltunk Resicáról, sziasztok! Csüssz!